Szép jó hajnalt mindenkinek! Torin vagyok. Ez pedig a Dotage folytatása. Jó, hát ezt most akkor nincs értelme beszedni, ha tényleg csak elpazarolnánk. Kenyér. Kaja megoldva. Egyenlőre azért azt a kaja raktárat kell kéne tölteni. Úgyhogy ez egyenlőre maradjon. De egy emberkénk van. Hőmérséklet egy picit megoldva. Hogy állunk itt a listán? Esemény, stb. Majd lesz egy hőmérséklet, meg egy természet. Jó. Igazából szerintem egyébként ez se kell. Azt hiszem a 170 a kettőre az elég. Azt kimondhatom, hogy elég. Kell-e a mag? Azt nem tudom, de egy víz az nem fog ártani. Aztán... Azt hiszem, egy ilyen gyűjtögető még nem fog rosszul jönni. Ide mi kell? Azt már nem tudom, hogy itt mit akartam. Legutóbb. Hol álltunk és mi kéne? Palánk nem ártana. Azt hiszem ez volt a terv. A nagyobb lakások. Egy picit többen legyünk. Az úgy nem ártana. Majd esetleg a papír, meg a még nagyobb orvoslás, de az még ráér. Az még azt hiszem ráér. Van-e ilyen? Akármink. Szükség esetén van. Az nem tudom, hogy raktunk-e ki, de mondjuk nem ártana egy ilyen helyre, mondjuk. De most nem lesz, ha. Igazából jelenleg jók vagyunk a természetvonalon. A bónuszokból, az ingyen cuccokból megnyertük. Azt hiszem, ezt kimondhatjuk. Ez nem tudom, milyen gyorsasággal épül. Aztán... Azt sem tudom, hogy ez mi lett befejezve. Ja, hogy ezt... Hát azért az menjen vissza az a kajatermelő, az nem fog ártani. Jó. És szerintem egyébként egyenlőre... Ha... Mindenféle kaját azt hagyjuk el. Mert itt van... Van kaja, az menjen addig, amíg mehet. És akkor azzal nincsen problémánk. Ez meg csak azért gyűlik, hogy raktáron legyen. Egy belátható ideig. Úgyhogy azzal előrébb vagyunk. Na, mi történik? Valami random esemény. Nem annyira pozitívnak tűnik, de ki tudja. Kapott egy képességet, vagy tulajdonságot. Nem túl okos. Nyi, az önmagában nem baj. Nem tudom, hogy jó vagy, ha, de nem olyan katasztrófának tűnik, hogy ne viseljük el.
Egy mezőt azt elvesztettünk, hát az most majd pótoljuk. Majd idővel pótoljuk, de azért azt én szeretném újra ültetni, csak hogy meglegyen. Jó, egyelőre azok jöhetnek. Hát ez az ómen az majd kérdés lesz. Megvan a bánya. Meg megjött az esemény. Simán pozitív, úgyhogy nem érdekes. Azon túl, hogy valami jó, hasznos, remélhetőleg. Van szél, az mondjuk jó. 4 nap múlva kapunk egy eseményt, 10 szelek esély boldogságra. Annyira nem örülök. Na mindegy. Akkor valaki visszaugrik ide, hogy egy kis pozitívumot betermeljen. Jó. Búza az most lesz egy darabig elég. Jó, hát majd egyszer betermeljük, annyira nem kritikus. Oké, ide szerintem egy bányász kellene. Egy semleges emberkénk van. Összességében. Az mondjuk nem túl jó hír. Mert akkor mindenki jelenleg el van látva feladattal. Úgyhogy akkor ráír az olvasztó a kemence, mert úgyse lesz hozzá emberünk. És ez meg nagyon is kell, mert anélkül, hogy valami bónuszt kapnánk több helyet, anélkül nem nagyon lesz itt nekem lehetőségem újabb munkásokra. Az ritkán jó, amikor ezek összegyűlnek. Akkor tömegesen bajaik vannak. Jó, mindenki zizzent lesz, úgy látom. Nem, azt hiszem csak ő lesz zizzent. Oké, az belefér, egy zizzent emberke. Az belefér. Nem jó, de belefér. Oké. Az izzent emberkénket szedjük ki. Vagy nem, mert először kell valakinek zizzentelenítőt. Vagy hogy mondjam, gyártania. Oké, akkor kell még egy ember. Nem, de az meg olyan kell, aki... Az jó kérdés. Ide egy őrző kéne. Oké, és merre van egy ilyen őrzőnk? Ahogy ő maga az izzent. Nem, van még egy, jó. Csak mondjuk neki meg nem annyira jó, de mindegy, így alakult. Megoldjuk kis küzdelmek árán. Oké. Aztán azt hiszem egy belefér, aki most abba hagyja, és akkor tud kalapálni nekünk egy nagyobb lakóházat. Még egy nap, meg még két bőr. Hát az belefér.
az nem olyan vészes, vagy két napért csinálunk egy új házat, az se lenne egy feltétlen hülye ötlet. Hogy őszinte legyek. Vagy mindkettő. Jó. Van elég bőrünk egyenlőre. Oké. Azt még. Van egy valami, de ahhoz majd kell egy emlék. Azzal egyenlőre nem is tudunk mit tenni, meg nem is nagyon érdekes. Oké. Kell-e nekem más? Az jó kérdés. Olyan különösebben nem. Úgyhogy szerintem... Először menjünk itt a kemencéhez. Ó, hogy ahhoz nem kell specialista. A kis kemencéhez. Nem jó. De nem kell specialista. Az jó hír alapvetően. Bár szerintem utána haladunk a nagy épületre direkt. Mert miért ne? Miért ne? Jó. Aztán meglátjuk. Majd ne felejtjük el visszarakni mindenkit a eredeti helyére. Egészséget gyártani, meg tüzet gyártani, meg mi egyebet. Jó, ezzel összesen 5 új embert tudunk majd gyártani. Az egy darabig elég is lesz. Az elég. Elég sokáig elég lesz, hogy úgy mondjam. Hát te inkább itt legyél. Nektek sehol nem kell lenni. Ő építkezik tovább. Hát annyit tudunk tenni, hogy ezt lerakjuk. Remélem ez nem kerül nekem 15 újabb rossz kedvbe, de ha igen, akkor meg így jártam. Az ellen nem sokat tudok tenni. Az ellen nem sokat tudok tenni, és akkor a maradék megszaporodjon. Az egyenlőre tiszta sor. A tűzre nem raktuk vissza az embereket. És nem kaptunk érte. Jó, tehát az ilyen szétkergetett állatokért nem kapunk brutális büntetőt. Az valahol hasznos. Nagyon boldognak tűnik. Egy napig... Még egy napig boldog lesz. Juhú! Hát, azzal ki vagyunk segítve, mindegy, nem árt. Csak na, azért nem ez volt a legnagyobb program, amit lehetett volna itt előadni. Jó, azt hiszem a tűz az azért jöjjön vissza. Az nem fog ártani. Aki ide jön, annak azért nem ártana, ha betakarítana egy vagy két napot. És akkor itt tudunk gyártani emberkéket még, ami mindig jó. Oké, te meg ide nem kell lesz. Az jó kérdés. Így maradhat rajta. Hát, 6 meg 7 az 13, akkor így járok legjobban. Következő körbe betakarítjuk. Addig szerezzen nekem egy pár répát. Az nem fog ártani senkinek. Akkor abból is egy kicsit raktározunk. Ugye próbáljuk maximalizálni a elraktározott cuccokat. Jajon az esemény.
De szerencsére simán hoztuk. És maradunk ezen, mert ha jól emlékszem, ide lesz az Omen is. De majd mindjárt megnézzük. Ó, ad nekem némi hatékony. Az is valami. És igen, oda fog jönni az Omen. Jó, hát akkor 5 napig ez marad itt, mert hatékony. És az nem annyira jöhet szóba se, hogy akkor ezt nem futtatjuk. Jó. Pedig úgy néztem, hogy ez működik. Na mindegy, nem működött ezek szerint. Ami annyira nem jó hír. De hát így jártam. Oké, ezt maradjunk elrejtésre. Valakinek van kondíció. Ja, hogy van egy pozitívunk. Hát, azt azért nem kell piszkálni, az teljesen jó úgy, ahogy van. Jó, szerintem van egy kis víz elraktározva. Nem sok. Majd meglátjuk. De egyelőre még van. Ugye ide kell 3 időről időre. A 10... Az egyenlőre szerintem nem kell, a víz viszont hasznos. Oké. Ez egyenlőre most maradhat így, majd azt hiszem ide fogjuk visszavezetni, vagy ide a jó, hogy hívják ott, padlózatot, innen. Oké, és akkor majd ide is tudunk rendesen különösebb gond nélkül települni, ha kell valamiért. Itt tudom én kőfejtőért, vagy egyéb okokból. Rendben, egyenlőre jók vagyunk. Egyenlőre jók vagyunk. Hát akkor haladjunk, jobb híján. Nem egy hatalmas tömeg. Mindenütt, de működünk. De egyenlőre működünk. Oké, újabb esemény. Ez egy pozitívnak tűnik tisztán. Ah, még egy kis természet. Azzal abszolút semmi bajunk nincs. Van 2 emberünk. És még nem ide, akkor... Akkor azt a természeti... Cuccot szerintem 12 pont. Az azért sok. Biztos, hogy nem építettem valahol én ezt még meg. Mert én érzésre megépítettem, de nem biztos. De az az érzésem, hogy valahol én építettem egyet. Ja, hogy ez kifogyott. Ja, hát ez olyan. Először ezt, mert azt még esetleg takarítunk az ősz végéig. A répa annyira ne... De mondjuk azért kritikus lenne, de... Nye. Hát, mehet egy nap, és akkor kevesebbet pazarlunk itt el. Oké, egyenlőre jók vagyunk. Ez már termelés. Azzal nem sokat tudok tenni. 3 nap. Az úgy elég sok. Az úgy elég sok. Még ebbe a ficakba lehet. Vagy nem is tudom. Jó, talált egy eseményt nekünk. Morál, így már az annyira... A 15... Az úgy elég csúnya, hogy 10 a saját jogon. Jó, most a boldogságokból 15 a termelésünk, úgyhogy nem zavar senkit, de...
az úgy nem annyira garantált. Még egy ilyen létesítmény az úgy nem ártana. Azt nem tudom, hogy tudunk-e csinálni. Oda tudunk 6-ot. Ó, hogy ez plusz 1-et ad a mellette lévőknek. Aha. Oké. Ez nem ad plusz 1-et. De mondjuk, ha plusz 1-et ad, akkor... akkor oda telepíthetünk minden további nélkül egyet, csak azért, hogy plusz 1-eket kapjon az a kettő, amit használunk is. 9 fába ez nekem nem kerül. Az nem sok. Az nem egy vészesen sok. Hogy őszinte legyek. Nem olcsó, de nem is annyira sok. Hogy ne férjen bele. Ahogy ez 4-be kerül, meg egy a nehézségből. Ó, hogy a nehézségért kapunk komoly büntéket. Oké. És hogy az akkor is jön a nehézségből eredő bünti, amikor egyébként ilyen bányával termeljük. Oké, akkor azért nem fog ártani ez a cucc. Ha jól emlékszem, ahhoz répa kell, vagy valami egyéb hasonló, hogy üzemeljen. Mivel lenne? Ja, azt a gyógybogyót azt teleraktuk. Hát, ja. Azzal így jártam. Na mindegy, azzal néhány embert megspórolunk. Oké, ide mehet szaporodni. És akkor te meg menj oda dolgozni, mert azért inkább dolgozz itt értelmesen. Annak több hasznát látom. Jó, kicsit fogjanak a boldog emberkéink. Azt már teleszültük. És olyan vészesen sok emberkét nem akarok gyártani. Jó, hát egyelőre meg vagyunk. De nem végtelenül. Jó, azt hiszem ezt a kunyhót is tele szültük ilyen alapon, sátrat. Megvan a következő épület. Oké. Kettőn belül igényel. Nem is olyan vészes. De köves utat. A kettőn belül, mondjuk itt lehetett volna, és akkor nem kell elbontani az állatokat. De mindegy, minden nem lehetett meg. Oké, ezt hát építsük meg, mert akkor annyival előrébb vagyok. A köves út meg szükséges. Azzal most nem tudok mit tenni. Az egyszerűen kell. Jó, hát némi kenyér az elvész, azzal nem tudok mit tenni. De a pozitív hír, hogy tele van akkor a raktár. Hát ez az, hogy ide 2 kaja kell. És abból azért nincs végtelen. Jó, kicsit szaporodjanak.
ha nem is szuperkritikus, de nem fog ártani. Hogy úgy mondjam. Majd mindjárt jön a tűz. Az még egy picit odébb van. Már tényleges télig megvárjuk. De azért haladunk vele. Most éppenséggel negatív egyébként a teljesítményünk. Boldogságba. A felhalmozott boldogsággal működünk. Ennek nem örülök. Szerencsére elég. Jó, látja a következő eseményt. Az mondjuk belefér, hogy úgy mondjam. Itt valaki kell, aki ezt megszokja. Vagy megtanulja, vagy hogy mondjam. Ahogy mégiscsak kell hozzá szakember. Ahogy oda bányász mehet, oda viszont speciális szakember, amelyik csak ide való. Értem. Hát akkor szerintem azt megvárjuk. Mondjuk így tudunk gyártani. Egy kis meleg úgy is kell. És annyi ércünk most van, amennyi ide kell. Úgyhogy az belefér. Azt hiszem. Jó, némi répa az jöjjön. Sőt, igazából elég sok répa jöjjön, hogy őszinte legyek, mert azt akkor a telet majd ki kell húzni itt a természetrépázással, hogy ilyen kedvesen beszéljek erről a témáról. A hőmérsékletet viszont akkor azzal a tűzzel megoldjuk egy időre. Jó, a fa az olyan, amilyen, azzal nem tudok mit tenni. A liszt az érdemben szintén, kenyér szintén. A többivel meg ilyen problémáim nem nagyon lesznek. Azt még lehet, hogy lassan a bőr az nem érdekes, mert azért annyira nem kritikus. Azt hiszem. Van két gyerek, meg talán még egy hely gyereknek, úgyhogy majd valószínűleg még egy nagy sátrat építünk. Csak a mértne alapján. Jó, esemény úgy látom hibátlan. Ennek örülök. Annyira nem volt veszélyben, de azért nem is volt hibátlan lehetőség egyenlőre. Úgyhogy erre majd azért figyeljünk, hogy később se kerüljünk bajba. Bár valószínűleg a két fesztiválozót vagy micsodát ott hagyjuk. Öten boldogok lesznek, vagy 30 alma. A semmi, vagy minimális haszon. Mert a 30 alma az az egy napi kaja, az a nem érdekes. Az öten boldogok az is csak igazából arra jó, hogy a következő eseményt egy kicsit könnyebben hozzuk le, de az bőven jó. Az abszolút nem egy elhanyagolható lépés. Az teljesen jónak érzem. Jó, aztán akkor akarunk itt egy újabb házikót. Mert miért ne? Hardbread medicinál, hát az olyan. Abból így is úgy is tele leszünk. Jó. Víz, az halad. Azt hiszem jók vagyunk. Magból lehetne egy kicsit, ha nagyon olyan helyzet lenne, hogy na mit szeretnénk még gyártani. Hol érzem úgy, hogy még beleférne egy nagy adag termelés.
Jó, előbb-utóbb csak meg lesz ez is. Aztán a következő lépés majd az a palánktermelő ügy lesz. Reméljük ez a természeti esemény, ez nem lesz nagyon katasztrófa. Mennyi HP-ja van ennek az épületnek? És főleg, hogy azt hol látnám. Hát leginkább azt mondom, hogy sehol. Ami azért nem annyira jó hír. Mert akkor a sátrakat érdemes lenne azt hiszem alá aknázni, hogy ne random meghalljanak. Bár nem tudom. Jó, hát ha Barley is tele van, akkor azt most egyenre abba lehet hagyni. Annak tényleg nincs értelme, csak azért, hogy tele legyen, vagy túlcsorogjon. Oké. Ez is halad. Hemp. Mondjuk érdemes betakarítani, mert elveszne csak. A egyet be lehet takarítani, hogy úgy mondjam. A másik meg kell oda, mert munkás nem maradt rá. Mint kiderült. Ami nem jó hír. Soha nem jó hír. Na, hát itt komolyabb problémánk most nem lesz, azt hiszem. A lakosság egy kicsit kihívás, de azt azért lassacskán tudjuk növeszteni. Nem gyorsan, de lassacskán tudjuk. Oké. Itt ott a kőpadló. Nem oda nem akarok, mert esetleg akarok majd oda a vizet gyártani majd. Azt majdnem egy csúnya hibába belefutottunk. Egy szükségtelen lépéssel. Jó. Az majdnem komoly hiba lett. Ezek se kritikusak, de azért legyen a pocsolya rendesen alá építkezve. Azt hiszem, az belefér. Ezt meg rakjuk középre, ha már ott tartunk. Oké. És azt hiszem egy répa most bőven elég. Igen. Ez a kettő ez haladjon. Az a kettő megszaporodjon itt. Ide is azt hiszem lehetne egy szaporodást. De az mellékes, az ráér. Jó, hát alakulgatunk, meg padlózunk, hogy biztonságban legyünk. Olyan nagyon nem kell, de nem ártna. Van elég kő. Sokkal hatékonyabb nem lesz a kőfejtő, ha egyáltalán. Leginkább sehogy se lesz hatékonyabb. Mert nincs mit hatékonyabbá tenni benne. Oké, a hőmérséklet megvan. Nagyon nem is figyeltük, de megvolt szerencsére. Gond nélkül. Kaptunk egy random emberkét, vagy mi történik? Oké. A hideg hozott egy embert. Egy embert akarunk, vagy némi szövetet. Szövet az nem is hangzik annyira rosszul, de az emberke.
akkor azt nem kell szülni, nem kell gyártani. Azonnal megvan, azt hiszem még van helyünk. Igen. Jó, hát akkor azt hiszem ti szaporodhattok is itt egyből, hogy úgy mondjam. Oké. Aztán a favágó az azért jöjjön vissza. Az egy relatív fontos épület. Ezt a kőfaragót rakjuk le. Oké. És akkor utána ezt itt is lehet egy kicsit betonozni. Előkészüljünk a nagyon hosszú távú tervekre. Ez nem most segít rajtunk, hanem amikor baj lesz, akkor meg vagyunk pár dologgal előre. Úgyhogy érdemes most megcsinálni. Még ha a kőpadló egy kicsit sok, de vagy drága, vagy hogy mondjam, de belefér azért. Ó, jobb esemény. Gyártott egy levest. Brühű. Ez úgy, így látom egy népszerű program, hogy gyártanak egy darab levest. Nincs kifogásom, na, ha ez a program, hogy gyártanak egy levest. Ja, az tele van. Ott meg még nő a gyerek. Oké, kell-e? Hát hosszú távon nem ártana mondjuk azt a hármas zugot belakni. Jó. Ha ide rakom, akkor ide rakva majd be tudjuk lakni azt a hármas zugot. Itt meg ad két könyököt, ahova majd lehet ilyen dupla erdei akármit rakni. Ami azért nem egy rossz lépés. Jó. Hát egy kis padlózás. Ha már, hogy meglegyünk teljesen vele. Vagy hát teljesen, na, haladjunk vele, teljesen úgy nem nagyon leszünk meg soha. Mert ez azért elég sok meló, amíg ez valaha is rendeződik. De azért haladunk, na, egy picit apránként meg vagyunk vele. Mindjárt jön a nagyobb olvasztó cuccmák. Oké, akkor a bányász majd visszamegy a helyére, és akkor mehetünk a nagyobb olvasztó épületre. Arra már nem emlékszem, hogy ahhoz kell-e a elit emberke vagy sem. Remélem nem, mert... Nem, még nem, ahogy ahhoz viszont kell palánk. Oké, akkor a palánkozó viszont kell. Palánkozóhoz csak egy favágó kell. De jó, akkor kell a palánkozó. Ami egyébként 8 fából csinál 2 palánkot. Esetleg többet, hogyha jó helyen van. Azt hiszem ide tudjuk, és akkor az jó helynek számít majd. Vagy legfeljebb ezt elbontjuk és átrakjuk ide, majd kiderül. Jó. Igazából van 7 ércünk. Nem tudom megépíteni, mert ahhoz kéne palánk. Jó, hát így jártam. Egyenlőre. Aztán ide még egy kicsit lerakunk.
és azt a hármas meg oda betelepülünk majd egy favágóval, az nem vitás, ami tud egy 9-es favágást hozni nekünk, mint nagyon-nagyon jó, és hát az meg nagyjából megoldja a palánk ügyet. Egyen belül kell lenni, akkor azt a pocsolyát elbontjuk. És egy nagy pocsolyát megépítünk ide délre. Az meg majd kell, meg majd alá rakjuk a betonozást, csak mert miért ne. Mert lehet. Jó. Ahogy annyi emberem már nincsen. Na bum. De azért haladunk. 7-7, és akkor innen volt a bónusz. Ez múltkor nem volt egyértelmű, hogy ez ad egy bónuszt a szomszéd épületeinek. Mert az nem egy logikus bónusz, hogy őszinte legyek, de mindegy, legyen így. Nem zavar, csak nem vártam. Csak nem vártuk, hogy úgy mondjam. Oké, hát jó, hát azt el kellett bontani. Így jártunk. Oh-oh. 3 épület megsérült. A romokat el lehet bontani. Majdnem sikerült jó helyre építkeznünk, de nem. Oké, ezt javítsuk meg, ezt bontsuk el. Ahogy ez innen most működik, annak örülök. Ja, a fa meg meghalt. Hát, az így járt akkor. Hogy őszinte legyek. Akkor azzal betonozunk egy kicsit. Már nem nőne meg, úgyhogy nem erőlködünk. Hogy állunk répával? Hát, nyugodtan lehet szedni egy kis répát. Egy-két emberkét itt szülhetnénk, az azért nem lenne annyira katasztrófa, úgy vélem. Úgy összességében. Jó, akkor ti menjetek. Ide, legalább legyen belakva. Üresen ne legyen sátor. Jó, a sírt azt vissza fogom építeni, mert nem kell, de mégiscsak illendő, hogy van egy... Előkészültünk, hogy legyen. Na, hosszasan betonoztunk, és sikerült akkor a problémának ott érkeznie, ahol nem betonoztunk alá. Bár a fának nem tudtam volna alá betonozni. Állatok szaporodtak oda, ahova szaporodni tudnak. Azt hiszem ide jött csak, de... Azt hiszem igen. Hát így jártunk. Na, hát innen fogjuk folytatni. Mára ennyi. Alakulunk. Hát ez a kis földrengés az nem segített rajtam. Jó, ezt ki tudjuk szolgálni, akkor annyira nem kritikus, hogy ide legyen visszaépítve, bár jó helyen volt, hogy őszinte legyek.